Pillanat, srácok. Megcsinálom, hogy halljam is magam. Hogy volt ez? Így volt ez. Igen. Na, hát... Csá mindenki! Sziasztok, sziasztok! Elérkeztünk ehhez a csütörtökhöz is. Hát... Szegény embert a vakjók is talál szemet. Meg ilyenek. Szokták mondani, hogy... Isten nem ver bottal. Nem, viszont beleélvez a szánkba. Bocsánat a késésért, édesapám autója, hű olasz paripája úgy gondolta, hogy az útszélén beáll a blokk, úgyhogy késtünk egy egészen picit. De hát semmi baj nincs ezzel. Sziasztok, sziasztok! Üdvözlöm a kedves vadnézőket is, hát nekiállunk így egy jókora késés után. Tehát mindig is a pozitív oldalát kell nézni. Én ma bebasszok, de ez nagyon pozitív. Itt van velünk Spongi, szervusz, szia hallgató! Jó reggelt! Remélem, hogy hallani lehet téged rendesen. A zenéből veszek még csippentek le, mert szerintem ez így még mindig kriminálisan hangos. Ja, hát ez így bőven elég lesz. Várjál, szól a Discord? Most itt egy kicsit ilyen új... Ja, várjál, ez nem az a... Na most lesz jó. Na most? Ja. Elvileg, hát remélem, hogy nem vízhangozol, nem majd kiderül, miután befejeztem a játszit. Le van szarva igazából. Újra vesszük a faszt. Nem vízhangos, mondja Gina, jó, oké, nagyon jó. Szuper. Na, hát... Ha már ketté szoptuk a világ faszát, kezdjük el. Én azt mondom. Na srácok, elmondom, hogy mi lesz ma, nagyjából. Természetesen heti kihívás. Lesz egy Ferrari Berlinetta. Úristen, micsoda nevek, bassz meg, ezt se hallottam még. Ezzel lesznek a kis feladatok, lesz egy ilyen kis napi, ezt majd... Mit tudom én, ezt majd megcsináljuk. Ja, hát ez csak annyi, hogy vezess egy 80-as autót, az lófasz. Forzatromba Lotus Eviát lehetnek szerezni, az mondjuk. Nem tudom, lehet már megvan 5-ször, de hát kit érdekel eladni, el lehet. Lesz egy próbánk, 2 darab Event Lab eseményünk. Mi a faszom? Már bocsánat. Bemutató remix. Az új Lamborghini-vel kell menni a vonat ellen. Igen? Aha. De ezt gondolom szóló. Ja. Na jó van, azt majd... Mit tudom én. Azt lehet, hogy megcsináljuk nagyjából az elején, vagy nem tudom. Azt mondom, kezdjél azzal addig én is. Jó. Vagy a heti kihívás, vagy valami mást addig. Jó, csak nyugodtan. Lesz egy Playground Gamesünk, bazd meg, de örülök neki. Na mindegy. Sebességzóna. Egy... Mi a faszom ez? Pioneer futam. Hát a PR mutatványok, ja. Lesz 2 darab bajnokságunk, az easy. Egy futókihívás, ezt már látom, hogy mit és hogy. Meg egy eliminátor, bazd meg, eliminátor is lesz. Azt mondtam, na hát... lesz még Szerintem ezeket letudjuk hamar. És akkor jöhetnek a mókák. De mielőtt nagyon elhamarkodottan döntenék, a Forzatron cuccokat megvesszük azért. Nem megy el olyan nagyon sok pénz. Ez nem az elektromos Lotus? De. Ezt lehet, hogy kihagyom, mert megvan 2-szer és senkinek se kell, ha el akarom adni. Van rajta szuper pörgetés, annyi amúgy. Jó, mondjuk az meg azért megéri. Max elajándékozunk karácsonykor. Micsoda görbeorró vagyok, mi? Odafigyeljé. Csak karácsonykor, nem máskor, mert tudod, akkor jönnek az aik. Ja, jönnek a nagy virgáncsok. Ja. Hát bazzeg, én tuti virgáshoz kapok idén. Isten meghallotta a csúnya gondolataimat. Na van ez így gyerekek. Na, azt mondja, hogy vezesse egy 80-as évekbeli autót. Ez annyira easy, hogy ezt megcsináljuk gyorsba. Fiat Abart, mit tudom én, tök mindegy.
És akkor ezzel ez elvileg meg is vagyon. Nem ezt akartam megnyitni, de semmi gond. Na, végül is kaptunk valamit. Különlegessé teszel, Forza Link. Wow, azt a mindenit micsoda dumák vannak itt. Na, srácok, szerintem megnézzük ezt a bemutató remixet, mert... Hát ez... Őszintén nem tudom, hogy mi a faszom. A kontáccsal kell. Karikázni egyet, nyutalom. Ködkürt. Az meg mi a faszom? Nem tudom. De én tényleg. meg találtam a dumák között, az a durva. Hát gondolom az effektek között van amúgy. Lehet valahol, ezt én nem találtam sehol. Ezt lehet kópozni. Addig, egyetben. Azért nézem, feldobta nekem, hogy izé. Ja. Na hát gyere akkor. Hát akkor repülök. Játékmenet keresése. Csatlakozás. Csatlakoztam valakihez, vagy te csatlakoztál hozzám? Csatlakoztunk. Hát reméljük, hogy egymásra találunk. Lehet, hogy más mögött fogunk indulni. Azért most nem sokat hallottam belőled, mert várjál, mert zúg a vonat. Ja, vágom. Bocs. Most már hallak, csak fülembe élvezett a vonat. Elég erősen. Ja, egymás mellett indulunk. Na, Ezt mondjuk nem tudtam még én sem. ezt én sem tudtam. Jó, hát ez teljesen új, ilyen szerintem még nem volt mióta én játszom. Volt már igen? sok, tehát az elején nagyon dobálta a játék ezt, utána rájöttek, hogy ez semmi értelme. Valószínűleg most se sokkal többen. Ja, hogy ez az új kontács, azt hittem a retróval kell menni. Ja, azt mondtam, hogy az új, ami most volt az esemény listán. De hangos geci. De fasza. Úgy le is kell győzni, vagy csak menni kell egyet? Ennek egy idő, annyi, hogy rá kell venni egy kis plusz időt. Ja, látom. Most nézem, hogy jobb fent így van kiírva. De fura, ilyet még tényleg nem láttam egyébként. Persze, azért megcsináltam tehát úgymond kipörgettem a játékot, szóval ezek megvannak. Ja. Csak hogy ilyen izében nem találkoztam. Hát ez konkrétan az a bemutató. Ja. Ez ugyanaz, csak annyi, hogy az új kontáccsal megyünk. Ennyi az egész változás. Most lehagytam ezt a geci vonatot, vagy előttem van? Hát én lehagytam. Nem tudom, hogy neked is be kell, vagy hogy működik. Szerintem elég fején nyerek, azt akkor nem tudom. Kíváncsi vagyok. Én nem hagytam le ezek szerint. Hát, de szerintem elég lesz, hogy én lehagyom. Hát remélem. Ezt csapatosan kell nyerni, az hogy én megnyerem, akkor te is megkapod nyerni. Hát bízom benne. Gyere hozzá. Mielőtt Hát én lehagytam, mint a rohadás. beszopjuk. Hát én kurvára nem. Első hely. Jó neked, ez így jóban nagyon nehéz. Hát, ha simán csinálod gyors, egy 10 lós köztünk csak. Hát ott nagyon ki van számolva, de úgy direktbe. Amúgy tényleg Ja. itt rendes nehéz volt. Na mindegy. Reméljük megvan. Ez is nagyon. Ez az egy volt, és ennyi? Ja. Hát hol menjünk már vonatra? Hát mit tudom én? A picsába. Tanizsára. Nekem megadta. Nekem is, szerencsére. Gina, hallani mindenkit és mindent faszán? Na jó, hát remélem, hogy most majd a VOD is jobb lesz ennél. Köszi. Na, akkor hát csináljuk meg ezeket a szopásokat először, mondjuk az eliminátort, amivel nem tudunk együtt menni. Ezt gyorsan ledarálom a gecibe. Elhagyod a konvojt, hát könnyes búcsú. Viszlát Spongi. Ne viccelek, mindjárt jövök vissza, ne sír.
kérlek! Szia. Azt mondja, szia. Ó, te szívtelen geci, hát én itt könnyes búcsút veszek, te meg szia. Hát igen. El nem szégyelled magad? Ej. Na várjál, megpróbálom. Valami belement a szemembe. Lejjebb veszem kicsit a játék hangerőt, ezekben, akkor jobban foglak téged is hallani. Ja, az így lehet, hogy célra vezető. Valat is úgy ordított mellettem, ezek tiszta real-time. Én egyébként kibaszott sokat palatoztam. Én dudáltam vele együtt. Ja, hát akkor... Van, nehogy már azt higgye. Hát akkor már nem tudtam megkülönböztetni, hogy melyik őtök ilyen vadállat. Érted? Én is nyomtam neki, mint a vadállat. Vasz meg. Na jó van, már felkészültem, azt mondja felkészülni, hát mire várjak még, bazd meg? Esküszöm, ebbe a kurva töltőképernyőbe fogok itt megőszülni. Tudom, ezt mindig elmondom, és geci unalmas, de igaz. Igaz, gyerekek, ez van. Már van egy hajszálam, egy őszhajszálam, csak nem látszik, mert festve van a hajam. Be van keretezve direkt. Méteres keretben van benne. Gina meg elhitte. Az a tuti. Az az igazi bassz. Gina rám néz, hol? Kurva jó. Hát ez zseni. Na hát megint a kis egyeskét elővettük, reméljük, hogy nem leszünk sokan és nem szopatnak ki. Legalábbis nem annyira. Tök jó lenne, ezt is lehetne nyomni kóba. Mondjuk csapat ellen. Hát örülnék neki, hogy valamit kitalálnám. Király lenne. Jó, hát a Battle Royale az mindig is ilyen egyke volt. Ez ilyen nekem való egyébként, én sokáig nem nagyon voltam ilyen. Bármint nem az, hogy nem akartam másokkal játszani, csak úgy nem jött. Általában olyan barátokkal jöttem össze, akik rajongtak valamiért, engem meg kurvára nem érdekelt. Mit tudom én? Most lehet, hogy sokaknak nem leszek szimpatikus, meg hogy mondjam, meg fogtok úgy gyűlölni, de például próbáltak tanítani lolozni. Ja, na hát... Már ott kezdődik. Nem, tehát nem. Nem, nekem az nem. Tisztelem a játékot, elismerem azt, tehát én nem azt mondom, hogy az egy szar játék, egyszerűen nekem nem jön át. Nem foglal le. Így meg mi a fasznak menjek játszani, hogyha csak egy kattingatok és kurvára nem élvezem, érted? Csak a csapatot is lehúzom, meg úgyse tudnám megtanulni, hogy mi a helyzet. Felesleges lett volna. Hát így. Én elhiszem, hogy értem én, hogy miért olyan népszerű. Mondjuk egy lolos meg kurvára utálja a World of Tanks, amit meg én szeretek. Szóval, hogy érted, ez tök relatív, ez az ízlés kérdése. Ez kölcsönös, persze. Csak mondom, hogy az nekem egyszerűen nem. Na már csak 47, jaj de jó! Egyébként itt volt mögöttem egy kurva nagy rakás NB. És rossz felé megyek egyébként. LOL, bazd meg, most érzem, kifogtam egy 6-os autót. Hát ezzel már lehetne kúpolgatni. Ja, de mondjuk neked be van kapcsolva minden, jó van, nem fogtam. Mármint a segédlet? Igen, mert hát... ha én nyomom azt a kocsit, nekem csak úgy pörög össze-vissza. Olyan könnyű, hogy repül. Ja. Nem tudsz vele rendesen elindulni, mert csak kapom. Ja, ez az Ariel? Aha. De utána eszembe jutott neked be van kapcsolva. Nekem be, igen. Én azok nélkül még... Arénázásnál kell is, mindenki úgy nyomja. Én azok nélkül még nem merek játszani annyira. Na így is megadja az élvezetet igazából. Bazd meg, ott van valaki. Azért még annyira nem pakeszkodunk, mert na, még azért 41-en itt vagyunk, szóval még egy kicsit pusholunk. De szerintem ennél keresve se találunk erősebb autót, szóval ezt meg kéne tartani. Ezzel mindenkit lehagyok. Remélem. Ahogy már 6-ot, már nagyobbat, csak esetleg még 7-es tudsz találni, a többit már nyerni kell. Igen, de elég nehéz. Hát igen. Én 6-os autót még nem is találtam itt egyébként. Soha. Tehát ez az első, esküszöm.
Hát amúgy a stadion körül szokott lenni, meg a Kana-hegyeknél. Ez is ott volt közel a stadionhoz amúgy, azt hiszem, ha jól emlékszem. Múltkor nézegettem, így kíváncsiságból is beszéltük. Azt körbenéztem már, hol vannak ezek a spawn helyek, ahol nagy értékkel tudsz találni nagy szintű autót, és az a stadion meg a vulkán. Aha. Jó, ezt megjegyzem legközelebbre. Úgyhogy, ja. Ez egy jó tipp. Kedves nézők, ti ezt most nem hallottátok, ezt én kaptam, ezt a tippet. Jó, aki lenyúlja, az egy buzi, oké? Ezt most mondom. Az egy stream sniper. Igen. Aztán következő alkalomra még az Eliminator is nézőjáték lesz, az mindenki azon lesz, hogy engem kiidegeljen. Geci, valahogy megoldják, hogy csatlakoznak, tudod, és akkor... Én leszek a kis... Nyomnak át veled a startgombra, meg ilyenek. Még hála Istennek a delaynek köszönhetően erre nem sok esély van. Van olyan, aki kiszámolja amúgy. Van az elmebeteg amúgy, igen. Itt van még egy Ariel Nomád, lol. Várjál, gyorsan elvesszük, hogy más ne tudja. Nem is vagyok olyan hülye. Ugye? Ja nem. Ugyanaz az autó, gyors elvesszük, és akkor másnak nem marad. De egy büdös geci vagyok. Hát de most tényleg. Tiszta sor. Tiszta haszon, hogy egye meg a faszom. Ennyi. Valaki itt nagyon verseng mögöttem. Pillanatra vonalkódos lett a naci, hogy ki a faszom üldöz. De aztán rájöttem, hogy ez csak éppen versenyeznek. Hát ezzel én itt tengilengizek egyébként. Mondjuk ez az autó, ez még hasonlít is azokhoz, amik a PUBG-ben szoktak lenni. Már csak egy géppuska kéne. Azt lehetne tolni. Na? Nyomnád a mennetet. Amúgy igen, simán. Na, most már elindulhatunk kópolgatni. Hogy keressünk pilótákat, mert 30 alatt vagyunk, úgyhogy már megnyertük. Mennyit késtem amúgy? Egy órát? Annyit biztos, nem? Másfele. Másfele? Aha. Basszom. Mert 4 óra 30-kor jön az eseménylista, és kereken 6 óra körül, ja. Egye meg a fasz. Mindegy. Jó, hát az a helyzet, srácok, hogy ezek olyan dolgok, amikre az ember nem mondja azt, hogy nem. Persze. Erre nem mondom azt, hogy nem, mert az meg maximum elszívom a fogam. Azt ennyi, de a muszáj az muszáj. Csak mielőtt félreértitek, hogy én ilyen aljas szemét geci vagyok, hogy utálom az életet, meg a segítséget másokon. Nem erről van szó, csak... Az ilyen... azért ott rohadjon meg. Igen, de azért ott... Hát... Geci fiát az ott rohadjon meg. Baszki van már. Ez hol van ez a gyökér? Ez egy 5-ös. Hol lehet elindítani? Gyere csak. Már menekül, figyelj! Már menekül a kis csirkefogó. Aha. Hol van a kis buzi? Bazd meg, alig láttam. Ja, már megvan a 30, jó van akkor. Meg, már pakeszkodhatunk. Hát amúgy menj ki akkor a körből, azt akkor megadja úgy. Amúgy igen. Na várjál, azért elpicsázom. Na, jön a nagy rivalizálás. Na persze, ő már falnak is ment, én még csak félig. Kurva élet. Na mehet. Nem sokszor picsázok el másokat, úgyhogy srácok, ezt most kihasználjuk. Hogy ilyen nagy autónk van, vagyis hogy erős. Ég veled, faszfej! Hogy most BNM-be húznál egy első hely. Amúgy... Esküszöm, hogy megpróbál. Menj már, lehet egy 7-es kocsim, gec! Na. Csak mert nyertem. Na mit kap? A berga! Hát mondjuk... Mondjuk legalább összkerekes. Az igaz, csak... Lehet, hogy a tereppel jobban jártunk, na mindegy.
Nem, hát a szerepre jó az összkerék, azon nincs baj. Na nézzünk valami köcsögöt. Még sosem voltam első. Nem is tudom, talán 12. voltam legjobb ebbe. Megpróbálom a legjobbat kihozni, kíváncsi vagyok. Hát, Amúgy szoktam ezt szeretni, csak sajnálom, hogy nem tudlak behozni. hát én nem sajnálom, mert amúgy se szeretem, úgyhogy... Hát ezt tudom. Csak a magam részéről mondom, hogy amúgy szerintem poén, így, mit tudom én, tényleg így 2 hetente egyszer elmegy. Vagy havonta egyszer. Kb. Ilyen sűrűn is szokott lenni. Mondjuk tény, hogy ebben a hónapban azt hiszem már volt, tehát mindegy. Ott van valaki. És most a Mercedes-t megfigyelhetjük, ahogy természetes élőhelyén becserkészi áldozatát. A vadat. Úgy menekül a zörge, hogy csak na, az oroszlán nem mérjük el. Alattomos módon hátulról támad! És nyakon szúr! És harap! Hova a faszomba tűnt? Ja, jobbra? Hoppá. Ajaj. Hú, de menekül a kis szarzsák. Oda nézzé. Akartad mondani, a sárkány szardalék. Hát... Ezt se hallottam még igazán. Na, kihívtuk merre? Arra. Nagyon jó, padlógáz! Gyerünk! Indul? Ja, én már nem indultam el versenyen, ennyire nézem a filmet. Hallom a az egy kis turbóval elmegy mellettem. Te kis fanatikus. Húha, hát remélem, hogy lehozzuk. Pont egy nomád ellen megyek egyébként. Keré neki a merga, rendesen. Jaj, geci, fal! Ez nem jó! Válts már vissza, geci! Erre fordulok, megdöntötted. Jaj! Ő is neki ment, igen! Ez az! Ő is neki ment annak a szarnak! Amúgy csak adok egy tippet, hogyha majd eljön az utolsó kör, amikor majd egy irányba kell menni, majd készülj fel arra, hogy majd indulj el, amikor van a visszaszámlálás, már akkor indulj el a körből kifele. Jó. Lesz vele egy kis, mennyi 10-20 másodperc elején. Aha. Várjál, megint kapta egy autó. Random egy helyet fog kijelölni. Oh! És akkor oda kell elérned, és akkor aki beér elsőnek, az lesz. Jó, köszi, hát remélem, hogy most... bazd meg egy... Jó, Gárda. Igen, csak egy 9-es ellen megyek. Jó, és akkor most, kedves hídgyülekezet, kollektív imádatot, imádkozást kérek szépen mindenkitől, hogy baszodjon neki egy fának. Köszönöm. Köszönöm szépen. Bármikor. Itt a cél! Elpicsázott, faszom. Mondjuk 51-ből 6. lettem, ez egyébként rekord. Ja. Csilla írja, hogy Ámen! Fantasztikus. Hát nem éve ezt... Van olyan emoji, ami összeteszi a kezét, az ilyen imádkozó. Geci. Várjál, de lehet, hogy véletlenül a játék újrára nyomtam. Nem baj ez. Látom, akkor beírt. Annyira nem. Úgyhogy lépünk ki. Már az önfántadból nyomsz rá az újra. Ja. Na várjál. Ennyi voltak a szóló, ezért nagyjából ennyinek kéne. Igen, nem, várjál, most direkt nem térek vissza szabad kószálásba, mert nem megyek bele az eliminátorba, ezt a 3 másodpercet megvárjuk, addig át is pofáztam, és csapó 3. Szerintem, és Mongekám mit szólnál hozzá, hogyha túlesnénk a playgroundon. Jó, csak én versenyben voltam, azért kérdeztem, hogy van még olyan, amit szólóba kell csinálnom, mert én akkor addig átmentem a Hot Wheels-en, meg a rallira, és szereztem pár pontot addig. Mexikó is csináljon veled. Ne haragudjak előre. És most tudsz jönni, vagy még versenybe vagy? Tudok jönni, kiléptem. Gyere, akkor azért megcsináljuk gyorsabb ezt a playgroundot. Gyors rácsatlakozok. Ajaj, jó, esemény kezdete fél perc. Jó. Még tudsz elvileg csatlakozni. Max nem fogadom el. Mármint a... Konvojba csatlakozz. Már vagyok. Ja jó, oké. Most jelezte csak ki.
Hát csak már rég rá tudok csatlakozni, csak később írja ki. Ja, Csatlakozik, csak nem írja ki, hogy csatlakozás, vagy bármi, hanem így míg versenyzel, vagy bármit csinálsz, addig rá tudok csatlakozni. Aha. Az anyja picsáját, én azt mondom. Ne viccelek. Na, elvileg indul a móka. Ja, azért mondom, nála nem számol semmit. Azért mondom, hogy ezen legyünk túl, mert ez az utolsó, amitől a fasz ki szokott lenni. Én addig visszaraktam kipörgésgátlót, visszakapcsoltam, mert ez biztos olyan lesz, hogy megint ha kapunk valami hátsó köröket, egy rákat kapok. Á, lehet amúgy. Alakul az a szemgödörs érv. S1 Audi! Basszó! Király! Bocsánat. Úgy hallom, beleérted magad. Hát persze, mert végre nem egy ilyen szart kell vezetni. Tudjuk. Remélem nem volt kritérium. Nem volt. Hagyjunk ennyibe, az enyémben van 1000 lóerő. Melyikbe te is az S1-et hoztad? Dehogy Subaru. Ja! Na a másik. A másik, aminek a kipufogójába betömködném neki. Azaz... Nem mondok semmit. Az a baj, korbos lesz a faszom. Legalább este nem fogod megtalálni. Hát az vissza, ez a baj, hogy... De tudod mi ezzel a gond? Hogy nem csak a koromtól nem találom meg lassan, hanem az apatest is akkorára nő, az meg, hogy lassan a hasamtól se látom, de hát... Egyet meg kell mászni előtte, értem. Hát ja, ez az, hogy... Hölgyek nem szeretnek hegyet mászni, úgyhogy... Ez baj. Akarod mondani? Akadály. Hát igen. Lényeges. 1/3 esemény, jaj de jó. Mi a faszom ez? Miért? Kapjon egy vörös játékos. Koronával egy felett irány. 3 másodperc. 30 másodperc után korona egyre nehezebbe. Már akkor lelassítja az autót. Igen, lassít. Ó, bazd meg. Ha valamit az ördög talált ki, akkor ez az. Ez az. Nagyon jó. Hogy hoztam ilyen 1000 lóerő is csoda bogiát. Aztán remélem, hogy nem az van tényleg, hogy most örülök a fejemnek, hogy hoztam egy jó autót, aztán kiderül, hogy kritérium volt, hogy mivel kell teljesíteni. De csak nem. Én sem néztem, nyugi. Vörös csapat nyerésre áll. Azt nem mondjátok, hogy 5 percig ezt ki kell húzni. Nem. Nem, mert itt ilyen percre megy, hogy mi az. Mi lenne, ha hagynánk őket nyerni a picsába is? Nem, várj, én vagyok itt a király, várj. Hát itt nézem. Na hát... Hát nézem, hogy megyek mindenki előtt, azt én vagyok a király. Önbizalom az megvan. Azt tudom, mit csinálok, de azért mentem mindenkinek neki. Csak menekülj, mint a veszedelem, ennyi igazából. Ennyi volt jó, hogy hiába nehéz az autóm, így is mi a megy 200-at. Megkaptam a izét. Jaj! Lassítát. Közben én meg fának megyek, bazd meg. Pályaszéle, hoppá. Nagyon nem figyelek. Húzom a pontot. Hogy vette el a koronámat, amikor nekem se jött a gyerek? Gyere ide! Elkapom! Eskü! Amúgy lehet nem ugyanarról beszélünk, de itt van egy buzi Porsche. Azt hiszem elvettem. Nem vettem el? Most mi van? Nálad van. Tényleg? Akkor menjünk, hajtsunk a faszomba. Ott írja a neved mellett, a nevedet nézed ilyenkor. Ja, látom. Meg ki is írja egy akkora kibaszott nagy betűkkel, de ha nem veszed észre, akkor... Hát jóban, bazeg, nem olvasti jára kéne, hanem vezetni, geci. Ja, bocsánat. A legtöbbször akkor szoktam elbaszódni, hogyha nézem az eredménytáblát egyébként. Jeci! Oj, ne! Most miért ilyen lassan indulunk el? Azért már most már megkaptad a lassítást. És ez ennyit számít? Úgy indulunk el, mint hogyha lentkerekes lenne? Igen. Jézus Isten. Olyan, mint a 6 hengerből kitűztek volna 4-et. Ja! Ez ki volt? Nem te, mindegy.
Elfogtam egy gyereket a námamba. Ez csak ebből lesz 3 forduló, nem? Nem lesz másik játék. Ott van ez a... Jönnek utána. RS200. RS Fasz. Ezt el kéne kapni. Mindjárt megkapom a lassítást, most írja. Kapjátok el az RS Faszt! Gyere ide! Erősebb vagyok nálad. Hát, megvan! Megvan a kis buzi. Amúgy lehet megnyerni. Pont a... Nézd meg, befékez előttem a kis geci! Direkt! Azt a micsoda! Cseles kis szemét! Undorító állat. Elveszem tőle, el is vettem. Szia! Hello! Mindegy, bazd meg, csak legyen vége. Hát én is ebben reménykedek amúgy egy... Legyen egyszer vége. Olyan fiam, pár fogtunk. Jaj, RS200 elment mellettem szét, nem tettem volna kettőnk közé az ujjam egyébként. Azt a kurva, én meg megint fának megyek, meg! Nem tudom, amúgy ez a játékmód nekem ilyen kicsit Dirt 3 feeling a régi időszakokból. Nem tudom, amikor volt a zombizás, meg biztos. Aha. Nekem azt hozza vissza nagyon ez a játékmód. Egyébként jó pofa. Mindenki küldözte a másikat agyba a halálba. Egyébként jó pofa, igazából. Pontba meg leszünk. Nagyon jó, hogy 3-asra megy, vagy 200. Ugyanazt tudom erre mondani, mint a izére, mint a LOL-ra, hogy nem a játékkal van nekem bajom, egyszerűen nem, ezt nem nekem találták ki, ennyi. Hát hoztam a pontokat rendesen, most elég durván. Itt megbújt egy kis köcsög. Ezt el kéne meg lesz a Twitter. Lehet 10 perccel nyerünk, de az a baj, most elvitt nagyon a pontokat. Itt van valaki, akit el akarok kapni. Itt bújkál a kis szemét. Meg vagyunk, nem? 10 percnél csak megadja. Hát reméljük. Ja, meg vagyunk. Ja. Ebből kell 3 menni, menj már. Ja. De van, amikor hamarabb lemegy. Én megállok, hogy nézem, hogy az enemy Jó. De akkor lehet, hogy nem adja be, amúgy afkolásért ki szokott baszni. Hát de csak megmozdulok ide-hova. Ennyi. Akkor nem adja be a visszaszámlálást. Lehet, ja. Hát tudom, mert kreált pályáimon úgy szokott lenni. Ja, aha. Én annyira nem ismerem. Én sosem tétlenkedek. Azért, hogy játszok. Ja, taposod a gátni. Taposom én. Csak kirohad a küszöb. Akkor rosszat tapostál eddig. Lehet. Küszöböt tapostad, nem a gázpedál. Az a baj, spongikám, hogy a küszöböt nem taposni, hanem rágni szoktam. Ja. Finom. Ahogy az élet szokta adni, hát. Miután beleléptem a kutyaszarba és bejöttem a házba, annyira nem, de egyébként tök jó. Kicsit faízű, kicsit kátrányos. Kicsit szószos. Amikor szaros, akkor nem olyan fincsi. Hát nem. Nem vesztesz vele sokat. Csak egy jó étvágyat. Az biztos. Figyelj, nem kell vacsorára költeni, bazdmeg. Az biztos. Van egy csomó. Hát lehet, de van egy csomó küszöb a házba, érted, spórolok. Amúgy is ott a rezsi, fizetem a netet, minden lófasz. Hopp, be is loptam a koronát, gyere, nem szembe. Te nem tudom ki vagy, de nem tudom miért tolsz el. Szemtelenke. Nézd meg. Egy másik csapattárs. Elke a koronát. Mi van? Jó, mindegy. Elmondta a koronádat valaki. Ja, látom. Kis geci, várja, elkapjuk. Segítek az olvasásba. De olyan gyorsan elkapja. Közben meg arra koncentrálok, hogy merre ment ez a veréb. Jaj! Az az RS200, az engem kísért. Ez a szégyentelen állat. Undorító.
Én amúgy azt játszom, hogy van egy gyerek, körülünk, elveszi a koronámat, ahogy visszamegy láthatatlanba, telibe váltam. Hopp, RS200. Valaki felborult itt mellettem, remek. Na most kinél van? Nem is nála van. Ja, már valaki elvette tőle. Próbáltam akadályozni, de hát... Nem jött össze. Ott van egy RS Focus is. Annál is van egy korona. Ő is nagyon kis csunyi-munyi. Aha, itt most jött rá már. Ne! Bassz meg! Ja, be vagyok lassítva amúgy, úgyhogy mindegyik én rám jött. Remek. Ezekbenek meg. Ez a Porsche, ez egy nagy galád. Azt mondod? Az állandóan kicselez. Esküfocista. Amúgy én is cselezgetek, nagyon durva. Az a benne, nekem nincsen térkép, hogy lássam, hogy merről jönnek rá. Szereted rúgni a bőrt? Forgatom rendesen a kamerát. Elvettem! Én nem szeretem rúgdosni. És nyalni? Na, Attól függ, melyik bőrt mi? igen. A bőrkalipóc. Jó, egyébként elvileg... Ja, nincs is nálam? Nem úgy volt, hogy elvettem egy koronát, bazd meg. Nem. Mindegy. Hát akkor nem. Hallod, hát én nálam volt a korona, mit tudom én hány percig, szerintem hogy 3-4 percig, az eneminek több pontja van, mint nekünk. Fassa. Én igyekszem, bassza meg. Ja, látom. Jaj, de megvan az öres kékkal. Istenem. Egyébként lehet, hogyha ezt megnyerjük, akkor nem lesz harmadik forduló. Annyira nem ismerem még. Jaj, de jönnek. Amúgy tényleg, hogyha megnyerjük, akkor nem lesz biztos második. Igen, mert egy már megvolt. Hát remélem. Minden kapom a lasszitát. Most kell jó felgyorsulni. Jaj, milyen cselet vágtam rá. Hol a picsában van korona? Itt ergetik én Tuti, hogy mögöttem. Koronát. Megfordulok baszok, tuti mögöttem jönnek. Hármat úgy be... Itt van egy, ja. Hopp! Passzom! Úgy eski vicces tud lenni. Ja, hopp! Elszórakozok valig. Fasz! Hát feltartok egyszerre hármat, amúgy legtöbb RS200. Ennyi. RS fasz. Nem, Porsche, hagysz békén, fúj. Ott, az rád megy. Igen. Megvédelek. Mindenki rám fog jönni most. Geci. Nem, békén hagysz. Ennyi. Ugra, úgy hosszába, ne egyenesen. Mindig keresztbe fordulva, pozícionál. Szakúr vagy. Mi történik itt, úristen? Na már nincs nálam. Én meg akadályozom, hogy ne tudják a koronát elkapni. Hopp! Buzi Porsche, te! Ez akkora egy... Jó, ezt megnyertük. Lehet. Nem sok kell. Ezt már megvan. Ez jó volt Jó. amúgy. Ez tényleg jó volt. Ez most tetszett. Ez Na nem így... az volt, mint az a zombis. Az szar, ez tetszik. Az jó, az jó. Nem is tudom milyen az. És majdnem 3 percig volt nálam korona. Az szép mondjuk. A másik, ami ilyen infected jellegű, az annyira nem jön be, nekem se. Az a fertőzöttös, Ja, tudod. nem volt jó. De ez nekem nagyon visszaadta ezt a dörtös feelinget. Ez jó volt, ja. De jó is volt a csapat, tehát mindenki oda tette magát. Ja. Így az igazán buli. Ja. Lehetett taktikázni rendesen, hát én ügyöttem kifele őket, hogy nem tudják elkapni a koronát, ha megkaptam a koronát, akkor direkt fékezős, rükvert vissza. Kurva jó. Vagy 4-en jöttek utánam, nyomtam egy rükvert, és mindegyik elment mellettem ilyen centikre. Szóval azt hiszem pár hete volt egy olyan Forza stream, ami ilyen nagyon volt. Ami ilyen nagyon
cseles volt számomra, akkor ügyes voltam. A korona gyöngyei, írja Gina. Hát igen, ez van, bassz meg. Na, Hát igen. megcsinálom ezt a... Mint a korona. Amúgy, megcsinálom ezt a heti kihívást, gyorsan. Ferrari F355. Nézzük. Neked az már megvan? Berlinette. Megcsináltam. Annyi, hogy menni kell vele a szabad barangolásba, majd 290 km/h. Ugyan mindegy, hogy van megtuningolva. Kezdtem szénütést kapni, hogy 200 km-t menni kell vele. Bazd meg. Ja, nem. Ahogy mondtad, bazd meg, mondom, az nem ma lesz. Meg is van. Az sem ma lesz, jöjjön. Hát az biztos, hogy nem. Hát az nagyon sok lenne. Persze, az kurva sok. Hát az... 4 góliát. Hasamra Hát ütök. Jó. Még az is kevés. Hát ha Pillanat. pillanat a Forza pályáján, az 25 km. Az 25 km. Itt vagyok. Bocsász. Na, azt mondja. Hát csak ennyi ponttal még utólag, hogy a Góliáton mélyszékről kb. Az 25 km, úgyhogy Ja, menni kell vagy jó pár kört, hogy Igen. 10-20. Mi a góliát? Az 50-60. Azt hogy? Az kajak, az 50. Én még 55 km a góliát. hatta. Tényleg amúgy. Meg szoktam nézni. Ezt egyszer megnéztem, azt hiszem én 55 körüli. Ja, valahogy így. Nem várom, akkor valami másra emlékszem. Lehet a másik, az esti pályás, az lehet, akkor ennyi. Az lehet. Szia Béla! Jó reggelt! Üdvözöllek! Legyen ezt a... Most, hogy jöttél, elég segszag van a chatten. Lehangoltak leszünk. Dehogy is! Szegény, meg se érkezik, azt már cinkeljük Csóri Bélát. Szeretünk. Kellett tuningolni ahhoz, hogy elérd a sebességet, vagy nem? Még Én egyszer? nem tuningoltam, és elértem. Én is Nem elfogom. tuningoltam. Én is elfogom, akkor csak türelemjáték, ahogy látom. Egy 290. jó dombot lefeladom, eléri. Megvan. Túl Meg? kell menni 290-en, nehogy lefékez. Ne, Isten őriz. Meg is van. Nyerj meg egy közúti verseny. Közúti? Az a kék, nem? Aha, az a kék, ja. Hát nézzük. Hányas a te kocsid? A-osztály, jó van. Mit tudom én? Ha bedob így versenybe, akkor én is olyat hozok legalább, ne az legyen, hogy S2 az A kategória. Az bassza be. Sajnál. Jössz? Jövök, hogy ne jön. Helyes. Helyes válasz. Ilyet nem kérdezünk. Közel van a nagy orrod a szádhoz. Hát figyelj, Bélám, segget a számból nem csinálok, szóval valamit félrenéztél. A kis piszok. Na mi van, kialudtad magad, baszki? Bélácskám. Aztán Béla, te mikor jössz forzázni? Ideje lenne. Nem csak a Cyberpunkban állám a világ. Szedd össze magad. Pedig amúgy ez is jó játék. Jó hát. Mondjuk még nem próbáltam. Csak így vélemények meg látszat alapján mondom. Az borsos. De egyszer megszerzem. Mert ahogy kurvára érdekel. Nagyon jó sztoria van, de tényleg. Én is, amikor megjelent, én undorogtam. Tehát bennem volt ez a direkt utáló kategória. Mert nem az, amit te vártál. Ja, utána így megvettem, és teljesen
alakult a döntésem. Megvettem egyben a DLC-vel, a Phantom Liberty-vel. Aha. Onnan tudod a játékot a TikTok. Nem tudom, én csak azt hallottam, hogy amikor megjelent, akkor volt vele némi gond. Ja, hát akkor nagyon gatya volt. Egyértelmű. Hát és már így is hányszor csúsztatták azért Ja. a megjelenést. Így, nem tudom, 3 év után már lassan. Azt csináltak egy elég jó játékot belőle. Figyelj, jó munkához idő kell, szokták mondani. Az, ja, de amúgy... az a baj, a szarhoz meg még több. Ja, hát valamiből el kell készíteni, ugye be. Termelni kell ahhoz. Az a helyzet, hogy oké, jogosan szitták nyilván, mert tényleg kritikus állapotban volt, de bazd meg! Akkora nyomás volt meg akkora hype volt az egész stúdión, hogy borzalmas. Azt mondjuk aláírom, hogy ezt a hype-ot, ezt ők keltették. Generálták. Igen. Jaj. Mi van? Megittál egy sört, mielőtt kocsiba ültél? Nem, direkt lassítgatom neked. Őket. Jaj, milyen kis figyelmes vagy. Na most már nem kell, mert itt vagyok. Most már jövök a segédbe. Most én foglak téged. Na. Ajjaj, júj, öregszünk, spongikkel. Tardozás lesz. Na. Nem, nincsen ceruzahegyezés meg ilyenek. Állj le. Akkor csak grafitot hegyezünk. Ha már kormos lesz. Nincs kutyarúzs, meg bőrlabelló, meg ilyenek. Kutyarúzs. Hopp, az meg. Jó, semmi baj, teljesen jó az így. Mögött még nem jön semmi, úgyhogy tiszta a tere. Jó, ez lehetett volna szebb is, de végül is nem volt olyan rossz. Na, azt még lögdös, nézd meg. Kis szemtelen. Milyen sima autónk van? Ugye? Autókázunk itt romantikusba, érted? Hihetetlen. Hát ez egy jó körül. Jó, már hát mindegy, az a lényeg, meglegyen, aztán csá. Megnyerted azt ki. Jaj, bocsánat, nem akartal kitolni, nem tudtam, hogy jobbról támadsz. Én voltam, sorry. Általában így szokott lenni, másokkal is. Aha. Ilyen véletlenül kibasszunk egymással. De Spongi már keresztbe mögöttem, az szép öregen. Mi lesz még vele, azt tudni? Na, mindjárt úgyis elolvasom. Nem hiszem, hogy már sok feladat lenne vele. Amúgy ezen szerintem még vannak pörgetéseim. Hát örülj néki. Mindjárt meg is nézem. Hát nekem nincs. Készíts egy fotót. Ó, hát! Jó van. Jó embertől kérditek. Na, kellett még egy fotó róla, azt elvileg meg is vagyon. Így is van. Na, megnézem a izéket rajta, a pontokat, lehúzzuk szépen. Lehúzzuk a gatyóját neki. Ezen eleve nincs pörgetés, de mindegy. Forzatron pont van, az számít. De az a 10, az nagyon szó. Jó, hát baszki, az is valami. Úgyis állandóan elköltjük a gatyónkat is. Hát mondjuk, de igen. Hát én mindent megveszek, szinte. Jó, ruhákat nagyon nem, de ilyesmit, ja. Pörgetés mindig. Na, itt a Lotus ez meg is lett. Mi lesz még a tavasz, a következő? Lesz egy Citroen, még meg egy GLC. Na, a GLC az érdekel. Jövő héten. Az király lesz. Na, mi legyen, Spongi? Mivel folytassuk? Tudom, én valamelyik T600-as kategóriával. Milyen kategóriával?
Van egy verseny, amelyik C600, a másik meg A600, vagy nem tudom, A700. Itt nem írja. Valamelyik verseny, ez itt szezonális. Ami a bajnokság. Igen, mert már én megnéztem ezt, hogy mik vannak, így mondtam. Van itt egy földutas, szerintem ezen essünk túl. Én azt mondom. Várjál, mert majd garázsban vagy. Megvárlak. Na, kim vagyunk. Na basszunk oda. Kenjük el a szájukat. Mi ez? 700, B700-a. Izé? Lehet, hogy nem pont az, amit te néztél, vagy akartál. Nem baj, ugyan mindegy. Valamelyik a kettő közül. Ja. Úgyis meg kell csinálni. Hát meg a földutas bajnokságok azok nem szoktak olyan kellemesek lenni. Hát tud Mercit, Audi, BMW-t hozni. Hát szavaznék az összkerékre, szóval... Hát csak azzal kell jönni összkerék, hát hogy ne, hát normális vagy. Én teljesen, csak a szél ütött meg. De köszönöm. Hát muszáj a quattro, ezek földútra. Hátsó kerékkel BMW-vel, persze. Így sem megy, még földúton, még amúgy. Betolni se lehet, bazzeg. Hát, esetleg az Audi hamszolod. Látom, Béla, te Need for Speed-es vagy. Eszemet se tudom, mikor játszottam utoljára. Még izé 360-on. Emlékszem. Hát nekem a Carbon, a Most Wanted 2005-ös azok jöttek be, de a mostani Need for Speed-ek nem tudom, ilyen már a mai fiatalságnak készül, nem a veteránoknak. Én egy-két izével is játszottam régen, ilyen mobilos verzióval. Ja, azt vágom. Volt olyan telefon, amelyik bírhatta, jobban a Most Wantednek volt egy verziója, ami mobilos volt. Hát gondolom, hogy nem akkora, mint vagy nem annyira nagy raj, mint a izé. Nem, az eredeti. De pár évvel ezelőtt jött ki egy mobilos verzió, ezt onnan tudom, mert nagyon sokat játszottam tableten, amíg, hát mondjuk vagy amíg nem volt gép, vagy mit tudom én, utaztunk, vagy valami, akkor sokszor a tablet volt a játszi, amíg nem volt az Eli. Mi a faszom? No Limits? Azaz. Azt hiszem. De az egész jól sikerült egyébként. Hát telefonra eltalálták rendesen. Megtalálták vele azt a közösséget, akik úgy izé... Igen, aki az aszfalt, nem jött be az aszfalt, 8 aszfalt. Igen. Annak jó volt az a No Limit, mert egy kicsit visszafogott volt. Az még mekkora legenda, az aszfalt széria. Képzeld, a mai napig nyomja egyébként, tehát a marketing az nem állt le. Facebookon is néha feljön, pedig már nem mutatok ki úgy aktivitást felé, meg nem is nagyon játszom. Megmondom őszintén, hogy én akkor hagytam abba, nagyon. Nekem egyébként rengeteg időm benne volt, fiatalabb koromból. Úgy beszélek, mint ha végén geci lennék, de mindegy. Lényeg az, hogy... Én is szoktam úgy. Amióta bevezették, tudod, ezt a tokenezést. Ja, na az kikészített. Ja. Az nagyon sok játékot megöl, amikor van 10 tokened, és akkor annyi versenyt tudsz menni, amennyi engedi. Hát meg nem csak az, hanem hogy autót se vehettél bármiből. Az jó game. Hát, melyik Gina? Az Asphalt 8-ra gondolsz, hogy jó game, Gina? Gondolom. Még amúgy máig rakják bele újabbnál a újabb autókat a 9-be. Igen! De... Jó, mondjuk a 9 az nagyon baszón néz ki. Ja. Az mobiloshoz képest az kurva jól néz ki. Hát az szó ne érje a ház elejét. Amúgy az a durva, hogy az Asphalt 9 néz ki még mindig a legjobban, mert ha megnézed a Carry Street-et telefonon, hát oda így kell venni, majdnem 700 000 forintos telefont, hogy esetleg max grafikán tudj vele játszani. Hát az ette, igen. Az ette. Abba is rengeteg időm van egyébként, ott tanultam driftelgetni. Az kurva jó. Még kontrollerrel. Sima. Na, egy meg is van ebből.
Most már balfasz lennék benne. Még egyszer, bocs. Elsztoriztuk a versenyt. Igen, amúgy. De ez a jó. Hát így jó, hát tényleg. Így a jó, úgyhogy mostantól kussolunk. Máig a telefonon egy játékon van, az a Terraria. Hú, de ismerős. Szerintem találkoztam már vele. Az a 2D izés játék, ásol lefele, mit tudom én, egy ja, aha, vágom. Kell ölni. Nekem az máig nagy kedvenc. Én meg is vettem telefonra, 1300 forint, jön az update ember, tűtöm, durrantom lefele. Jó, hát az, és ilyen ezresek az nem sok. Az a jó a mobiljátékokban, hogy relatív olcsó. Most tekintve azt, hogyha van egy használható készüléked, vagy telefon, vagy tablet, simán lehet rá... Nem, hát annyi easy. Keresel egy random oldalt, és vannak emulátorok is. Azt is lehet. Telefonon tudsz Need for Speed-eket, meg mit tudom miket játszani. Úgyhogy telefonból is már tudsz rendes gépet csinálni. Igen, amúgy, simán. Rápakoztatol egy kontrollert, vagy bármit, ami támogassa, és onnantól nagyjából van egy gépet, csak kis monitorra. Igen, igen. Mondjuk engem ez olyan szempontból elkerült. Egyébként jártam informatikus suliba. Nagyon nem tudtam megmaradni a seggemen, és nem jött be sajnos. Pedig tudom, hogy egy fantasztikus dolog. Jaja. De hogy alapvetően ott körülöttem is a srácok emulálgattak, meg mint tudom, mi a faszomat átprogramoztak a telefonon, csomó csoda dolgot megcsináltak. Én valahogy ebből kimaradtam, de annyira nem kötött le, hogy én ebbe így belenyúljak. Meg aztán nekem az Androiddal hamar tele lett a faszom. Hát az hamar az túlzás, nem tudom. 5 évig volt Androidom? Régen. Hát az annyira nem sok. Azóta 2014-15 óta almás vagyok, tehát azóta nem akartam mást. Nyilván annak az ártsága meg ilyeneket nem nagyon tesz lehetővé, de annyira nem is érdekel igazából. Most néha egy 1000-est kiadok egy játékra, aztán kész. Nem tudom, nálam Samsungnál amúgy, vagy mit tudom én, most így egyből márkát mondtam. De nálam amúgy fontos az, hogy egy kicsit nyitott teret kapjon az ember. Persze, nyilván. Szabadabbnak érzi magát, mikor bárhogy minden fasságot le tudsz tölteni, mondjuk jó, benne van az a rizikó is, hogy kapsz egy vírus. Az sajnos nagyon benne van. De szerencsére egy haverok mutogatták, hogy lehet kiszűrni ezeket, mit tudom én, random bekerül, random file valahol, mit tudom én, tőle egy full üres kilobájtnyi kis file lekerül oda, a legalsó sorban, mert méretarány szerint listázza mindig a telefon, és legaljáig senki se görgött, mert annyi file van a telefonján, hogy mire megtalálja, meghal. De érdekes. És vannak durva dolgok. Volt már olyan, hogy a fényképek közé letöltött egy rendes olyan, mint egy fénykép, de tudod, hogy nem te csináltad, de mit tudom én, hanem azon van a vírus. Mi a fasz? Jajjá. Találkoztam már olyannal is. Nekem is volt vírusom, egy Sony Zén volt régen. Azzal kezdtem így a nagy okos, drága okos telefonos világot, tudod? A nagy faszúságot. Imádtam egyébként, szerettem, kurva jó volt a kamera, első vízálló telefonom volt, minden faszom. De kezdőd el, hogy bekapott egyszer egy olyan vírust, hogy ilyen random alkalmazásokat töltögetett le, amiket meg se nyitottam. És nem csak ez, geci, hanem a fotógalériámból nem tudtam a képeimet mentegetni, mert egy idő után nem találtam meg, hogy melyik az eredeti, ugyanis állandóan thumbnaileket gyártott, de úgy bazd meg, hogy egy képből ilyen 4-5 és mindig más minőségben, mindig egyet szarabb minőségben. Nagyon durva volt. Úgyhogy én ezért untam meg, de egyébként semmi bajom azzal, aki Androidot használ mai napig, mindenkinek szíve joga, én csak azt a véleményemet mondom el, hogy nekem ez jobban átjött. Nem tudom, nekem most van a Samsungom első telefon, ez a 7. éve, amit bír velem. 7? Aha. Na, az mondjuk szép. Úgyhogy nem az, hogy vigyázok rá, de tényleg leesik földre, semmi baj. Felveszed, még így mondja, hogy hello, bocs, én kérlek elnézést. Ja, én sem vagyok elmi egy ilyen váltom a telót, mint az alsót. Hát az első iPhone-omat azt 4,5 évig használtam.
A mostani az meg már... Az is most már több mint 5 éve megvan. Azt, amicsoda retro palipákkal kell menni. Oda nézzél. Jaj. Jaj, nem. Sportsfider lesz belőle. Na, ha már a mai nap margójára egy öreg Fiatot megmozgatunk egy kicsit. Mit szóltam? Nem csak én hoztam azt. Nem. Ez egy kicsit feljebb volt húzva már. Nekem is. Baszki van a Fiatokkal. Elég durva szinten. Hát 600-ig van nekem skálázva. Nekem 400 valamennyi, de úgyhogy összkerék. Úgyhogy az sok pontot adottam. Na hát essünk neki. Tóth az anya picsájának. Tudjátok ki, hogy emulátor hajház? A virsligó még nem sok minden. Kérdezi Béla, hogy tudjátok ki nagy emulátor hajház? Laci. Na most Spongi, neked elmondom, hogy Lacika egy olyan forma, aki még a kaputelefonon is GTA San Andreasozott. Szóval igen, tudom, hogy Béla miről beszél. Tényleg ő egy ilyen nagyon nagy mumus ebbe. Állandóan mindent emulátorozott. Hát ugye jó. Kurva jó volt, mindig mutogatta, hogy ezt meg azt a játékot nyomja ez itt elől, és mindenki pislogott, hogy a faszomba. Jó, nyilván most már egy GTA San Andreast elfuttatnak kis hozzáértéssel egy okos órán is, de amúgy erről voltak hírek, azt nem tudom, hallottátok, ez nagyon vicces volt. Sőt, mondok erősebbet, már nem is tudom, az egyik régi Doom-ot, ilyen nagyon régi Doom-ot. Igen, a fogszabályzón, vagy hőmérő, vagy mi az Isten? Nem, elektromos fogkefén. Az elektron. Azon játszották. Ez már én vagyok, engem nem kell lassítani, köszi. Ezt hallottad, hogy mit mondtam? Fogszabályzó. Hallottam, azért nézem, hogy... Nézd, mondom, mi az Isten mondtam én? Az aztán a high-tech fogsor, baszki. Nem? Képernyő van benne. Hogy fehérebbek legyenek a fogak. És ki nézi? Rábigyorgok valakire az utcán, és akkor Gyere, nyomán végig az első rész. És akkor hallod, váltsál már csatornát, vagy nem tudom. Megérintenéd a fogamat, hogy vagy mint a Family Guy-ból, hogy kicsit túlrágom a hangerőt, vagy mi? Ezt a kurva. Hát ez egy piaci rés, gyerekek! Ez Spongi, meggazdagszunk? Ezt a streamet ki sem rakom YouTube-ra, mert olyan ötletek hangzanak el benne, bazd meg, hogy itt lenyúlják tőlünk, érted? Hát igen, meg a fogszabályozóba épített egy hangszórót, és akkor ha nagyon fáradt vagy, nem is kell beszélni. Bazzeg, Csóró Stephen Hawking hogy örült volna egy ilyennek, nem? De egy aljas tetű vagyok, azt a kurva. Á, dehogy. Nem. Ez a kedvességnek a levelje. Nem, amúgy nem bántam, mielőtt valaki félreérti, hogy én ilyen... Peperel? Nem? Hát már nem, szegény, de... Ja. Hát valaki, aki hallja. Az lehet. Nem, sose bántottam amúgy az ilyen embereket, csak... Szegény Hawking professzor, annyi embernek, annyi ilyen humor témában volt már célpont. De jó bírta, állítólag jól kezelte. Már hogy be is szállt, meg ilyenek. Ugye? Például az agymenőkben elvileg tényleg szerepelt. Vagyis hát nem elvileg, hanem tényleg ott volt. És egy-két ilyen humoros jelenetbe beszállt. Az mondjuk nagy legenda volt. Én néztem többször az agymenőket, mert Gina nagyon kedveli. Aztán... az egyébként tényleg le a kalappa, hogy mennyi ilyen nagy embert behúztak oda. Ott volt... Stanley, Elon Musk, Stephen Hawking, csomó ilyen óriási formát behúztak. Ott volt a Star Warsból is valami karakter. Eszméletlen amúgy, hogy kiket meg nem mozgatott az a sorozat. Brutál. Na hát... Szerintem ezt lehoztuk. Szerintem ezt Laci, Nokia 32-esen képes lenne kipörgetni. Úgy igen. Nokia 32-esről Laci már detonátor csinálna.
Eskü. De úgyhogy csak úgy menne a ketyegő rajta, hogy menne magától a Doom. Kiviszi az első pályát, akkor robban. Amúgy? De para lenne. Ahogy nem. Na! Picsázzok el még egyszer őket, én azt mondom. Egyébként kinek hogy telt a hete? Jó volt azért, nem volt olyan megterhelő. Tudom, holnap még van egy nap, de... Na, azért mégiscsak kis péntek van, érted? Már akinek pénteken kell menni. Mész hétvégén is? Vagy mi? Dehogy. Dehogy. Ez nagyon őszinte volt. Dehogy, megy a faszom. Nem, ezzel én is így vagyok egyébként. Nagy örömömre cégnél rendeztek ilyen főzést, és mondták, hogy aki nem akar részt venni rajta, akkor ne vegyen. Ha mondom, na, akkor viszont látásra. Hát ezek a főzések, ezek a céges bulik, ezek egyébként, hát nem tudom, mindig olyan kínosak egyébként. Én egyszer voltam eddig, de úgy nem tudom, olyan tényleg tipikusan filmbe élően szar. Tehát így körülvesznek, néznek, érted, meglátja a főnök meg a kollégáit, hogy milyen vagy részegen, tök ciki. Vagy nem kell, hogy részeg legyen, érted? Nem csak azért, hanem ott minden fasságról van szó. Persze! Abban hagyjátok, és így de jót beszélgetünk, csak miről? Nem csak az. Lehet megtalálni a jó témát, de lehet, hogy azért, érted, elkotyogsz valamit, az következő hétfőn bemész, és akkor ki leszel basszva, mert részegen elmondtad, hogy meghúztad a Katinkát a WC-be, meg ilyenek. Érted? Szóval, hogy... Takarító. Mondjuk ott nálunk nagyon csúnya takarítónő volt szegényként. Ezt most... Ezt majd kivágjuk. Na mindegy. Nem, tényleg... Külsőről nem ítélek soha senkit egyébként. Ezt most azért mertem kimondani, mert egy büdös házi sárkány volt. Tehát bementél izébe, a férfi WC-be pisálni, érted? Ő éppen ott takarított, hát nekem akkor volt szünetem, hát mit csináljak, úgy hozzak be, érted? Bementem, azt nem lehet bejönni, meg de ilyen volt, geci, és akkor, meg mit tudom én, máskor mentünk el ebédelni, mint a többiek, mert egy haverommal, mert nem szerettünk... Társaságban. Hát, még a társaság az egy dolog, de azért ott van egy-két megvető tekintet, hogy azért ott, mit tudom én, ilyen 50 fölött dolgoztak, és akkor mi voltunk 17-8 évesek, érted? És akkor olyan sok... ilyen sok megvető tekintet volt, meg a kérdések, meg bazd meg, enni megyek oda. Na mindegy, ez volt az oka annak, hogy korábban mentünk evidentményt ők, és akkor ez a nő, ez furra kiakadt, hogy mi ez, hogy képzeljük, a takarítónő, hangsúlyozom, hogy úgyha fasznak semmi köze nem volt, és akkor ott a székeket nekiállt a földhöz baszkodni, azt át is jött a főnök, hogy mi a gecit csinál, kedves néni. Hú, de én nem tudom, szerintem anyai ágon görög volt, mert olyan bajsza volt, hogy még én is megirigylem. Összeakadt a bajusz. Hát ezzel összeakasztottuk. Rendesen. Az van egy bunkó volt, én csak azt nem szeretem. Tényleg a külsejét le is szarom, de... Jó, mondjuk megjelensz egy munkahelyen, azért valami igényességednek kéne, hogy legyen, de mondom, ezt még el is engedem, mert ki hogy érzi jól magát, meg ki vagyok én, hogy ítélkezzek. De az, hogy viselkedett, na azt soha senkinek nem szoktam szó nélkül hagyni. Főleg, hogyha valaki brutál paraszt velem. Na! Közben itt elég jól haladunk, azt nézem. Megvannak a nagy szopások. Legyen egy próba? Mehet. Menjen egy próba. Ehhez úgyis csapatot kell keresni. Hát, mennyi idő van? Amúgy. Mennyi az idő? Mármint úgy idő, hogy mennyit kell várni. Fél perc. Mondom, lehet addig tuningolok egy BMW-t, majd arra a versenyre, de akkor már mindig. Hát most már inkább ne.
Hát igen, azért mondom, hogy még amúgy bevállalnám, mert amúgy gyors ezt a helyszínem, de mire kilép több a töltési idő, mint tudod a tuningolás, úgyhogy... Én is mindig ezért szoktam hanyagolni, mert töltőképernyő az nagyon hosszú idő, még ha én kapkodok is érted. Ez direkt amúgy ez be van állítva, hogy 5 másodpercnél kevesebb nem is lehet. Jó, hát gondolom renderel, mit tudom én. De mindig. Ez mindig. Meg mindig ráoptimalizál a gépedre. Ja. Imádom ezt a játékot különben, csak... Na, azért látom, hogy van egy-két ilyen furcsaság. dolgokat. Néha csinál érdekességeket. És amúgy tudod mi a durva? Na. Hogy a Fiatok nem fulladtak le. Nem fogadta el? Nem, mondom a Fiatok nem fulladtak le. Ja. Az előbb mentünk alig. Nem álltak meg az útszélén, meg ilyenek. Na várjál, itt az BMW-t lehet megint hozni. De csak hátsó kerekes. Ej! Hát igen. Mindegy, legyen. Baszni rája. Engedj a kísértésnek. Én ezeket a sztoriaidat nem is vágom, csak egyszer meséltél elvétve. Hát Béla, figyelj! Sok mindent nem meséltem még. Őszinte leszek hozzád, nagyon sok mindent tudnék, amitől még eldobod az agyad. Maradjunk annyiban, hogy az én idegrendszerem az... Azt nagyítóval kell keresni. Mert már nem nagyon van. De... Az élet boldogság, szivárvány. Happy end. Az, happy end. Lerobbant, faszom, fiát, meg ilyenek. Tök jó. Minden nap egy happy end, geci. Mindig jön valami, ami lehoz az életről. De ott van Gina, és megvigasztal. Pontosan, Spongékám, pontosan. És nem is szokott más érdekelni. Főzök egy jó kaját, azt a szarok a világra. Meg a takarító nénikre. Meg az asztalaikra. Végül is takarító. Hát igen. Citromos prontót előcsapja. Jössz. Ugyanezen a munkahelyen volt egyébként egy ilyen, nem tudom, itt a nők olyan érdekes szerepet vállaltak. Volt egy ilyen nő, majdnem kimondtam a nevét, mert nagyon érdekes neve van, de nem nevezem meg. Illet hozzá, maradjunk annyiban. És ő ilyen tipikus, ilyen minden lében kanál volt. Eljátszotta, hogy mindenkinek segíteni akar, meg hoppá, kicsit falnak fúrtam magam. Mindenkinek segíteni akar, meg ilyenek, aztán utolsó pillanatokban olyan egy kétszínű picsa tudott lenni, hogy borzasztó. Az a munkahely egy ilyen lerúgott emberek csatározása volt, erről szólt az egész egyébként. Én valahogy ezekre mindig rászaladtam amúgy. Azt vettem észre. Ezért streamelek. De egyébként tényleg, szóval részben. De ezekre mindig rászaladtam, valahol mindig kiidegeltek. Baszki, baszd meg! Nagyon jó! Ez nagyon jó. Ezért mondom, én is küldöm ki, minél kisebb íven, hátra jobbra. Gec, hát itt olyan tömegszex volt, úgy belém baszódtak, hogy... Menjél már! Nekik úrtak a falnak konkrétan. Jaj. Mindegy, csak nyerjük meg. Hát, még egyelőre haladnod kell, hogy pontban megnyerjük. Igyekszem. Geci! Na most te voltál. Te szemtelen. Mindegy, csak menjél. Én el vagyok a hagyományos középszarmezőnybe. Jó, hogy amúgy a fele csapatnak tuningolt BMW-je van, aztán tudnak vele menni. Ezt sose értettem. De legalább ha lefékezed, akkor engem engedj el, geci! Bocsánat. Fékezi őket, de engem is kiszopat. Hát, mit csinálsz? Főleg a botbaráncs elé. Geci, na az még jó szokott lenni. Jó van, legalább ezeket a faszokat magunk mögött hagytuk. Ezt te ha látnád, hogy én mit művelek, az meg...
BMW-ből már csak egy izé maradt. Egy vasdarab. Micsoda? Teszkazán maradna. Ja. A 4 hengerével. Már lóg a karbi. A spoiler is. Ja. Ezek faltól falig megyek. Annyira próbálom tolni neki. Nyomom, én beleindultam rendesen. Azt látom. Nem bír magával. Amúgy az első helyen van egy ember, ja, szóval... Hát így már megnyerjük. Örülök neki. Így már jó lesz, csak ne kúrja már. Az egy gyerek van tuningolt BMW-vel, úgyhogy 700-asot tuningol, nem így valamit rárakott egy felnőtt, azt mondta, jó, nekem az úgy. Aha. De még lehet utol fogok érni egy botot, hát így nehezen, hogyha a játékból olyan hitbox van. Most itt előttem segre pacsisztak páran. De a gecinek rögsz a falnak, te idióta! Bocsánat, igen? Direkt csinálják amúgy. Ezt esküszöm direkt. És nézd meg! Ezt nem hiszem el. Megint falnak kurt. És amúgy tudod mi a durva, hogy emiatt bukunk. De én ezt úgy utálom, bazd meg. Mindenek miatt. Mert nem is a pont érdekli, hanem így már lehet megnyerni. Tartsad azt a pozíciót. Jövök, még lehagyok egyet elvileg. Na most erre kíváncsi. Hát erre én is. Menj már innen! Hülye gyerek! Hát de komolyan, mert megint lögdös, geci. Nézd meg, az meg... Hát ezt nem viszem el. Az igen. Büdös bunkók vagytok. Jó csapattársak. Beérek, eskü! Nyugodtan. Éppen beértem. Na. Siralmas. Éppen hogy. Azt a kurva. Hát szopó. 2 másodperc volt, hogy mennyi. Jaj. Na ígyunk egyet a közeljövőben és akkor kifaggatlak. Jó, benne vagyok, Béla. Ezt most beszoptuk, ugye? Jól láttam? Nem tudom. 1900 pont volt neki. Valahogy úgy. Ez még csak az első forduló volt? Hát nem, hát igen. 3 kör, nagy pályán. Azért olyan, mintha az örökké valóságba mentünk volna már. Jó lenne, ha összeszednék magukat. Hát de nem fogják, most az baj, még jobban fognak lögdösni, mert tudják, hogy jaj, ez előbb nekem jött. Jó, picsárugom. Hát azt kéne. Csak az a baj, ha neki mész, akkor meg ő kapja fel a vizet, hogy mi azt, hogy nekem jött. Ja. Kedves gyerekek, a jelen listán látható játékosok közül az összes egy köszönjük. Az Moron és Shadowman-en kívül az összes egy buzi. És ne játszatok velük, mert nagyon csúnyák és büdösek. Köszi. Csúnyák és büdösek. Felmosóróny van a kezükbe. Ez meg el sem indul. Jó van. Felmosóróny! Geci! Hát ez zseniális, bassz meg. Azaz, te menj a falnak, azaz. Ez is 3 kör, de jó! Hát, ebbe fogok megöregedni. Ez meg elém rántja a kormányt. Nem hiszem el. Nem baj, most már hozzuk a pozíciókat, mert most jó indult a csapat level. Igen. Nem tartott fel senkit. Jobb a start, mint az előzőnél, de azért azt tegyük. Most lehozom már első helyre, mert már nem bírok onnan. Hajrá! Azért azt tegyük hozzá, hogy az előző pálya az nekem a legutálatosabb. Tehát az egész Horizonban azt utálom a legjobban. Azt a városon belüli alagutas szart. Ez még egy fokkal jobb amúgy. Ez még egy fokkal, igen. De ott mindennek neki tudok menni. Ja, hát az gerincezett alagút, vagy mit tudom. Aha, igen. Általában az is volt, amit el is kaptam. Jövök már. Nyugodtan, hát ez szerintem meg lesz, hogy így haladunk. Spoilert elhagytuk. Semmi baj. Én még nem. Én még egyelőre csak a hátsó lökös van egy kicsit megnyomva.
Hát ha továbbiakban a pajtik nézd meg, kilökték! Ezt nem hiszem el! Hogy tudnak ezek szopatni anélkül, hogy hozzám érnének? Ezt tudod mi volt? Geci? Láttam, meg. Nézem a streamet, közben nyugodtan légy. Kurva oszlopot nekem baszták. Jó körbe vettem úgy. Most meg neki mentem annak a szaroszlopnak. Fú, de mérges vagyok. Igyekszem azért visszahozni, még azért van másfél kör. Na jó, egy. Ha így maradunk, akkor megnyerjük. Hozom a formámat. Mit sem. Van, azért megpróbálok még egyet-kettőt lehagyni. De jó lett volna, hogyha a társaim nem basszák ki az oszlopot, és nem tesz keresztbe az úton. Az kavart meg. Előfordul az ilyen? Hát megmondom őszintén, hogy először történt ilyen. De ez olyan Murphy törvénye volt. Ha szopni kell, akkor szopjunk rendesen. Ha már nem jött össze semmi, akkor biztos, hogy ne. Amúgy igen. Remélem a következő legalább egy szakasz lesz. Hát remélem én. Jó lenne. Legalább ez jó 3 körről. Hát viszonylag igen. Jövök már, de nem fogok tudni senkit lehagyni már szerintem. Nem baj, pontban meg vagyunk egyenlőre. Jó, oké. Hát most már változás nem lesz. Hát nem legyen. Oszlopos fiaskójuk. Akkor egy emberre kövesett. Ja. Oszlopos fiaskójuk után. Nem igazán tudtam magam összeszedni. Na mi lesz a harmadik pálya? Remélem megint egy jó váró. Az se baj, csak szakasz legyen. Hogy ne ízik körbe-körbe menjünk, mint egy idióta. Hát az a baj, ezek utcai versenyek, úgyhogy mi az már? Országúti versenyek. Ja. Vagy körverseny lesz, vagy ilyen kis semmi pályák. Most, ahogy mentünk közét, autót menteni. Szomszéd faluba, bazd meg. Bortnál meg kellett állni egy pillanatra. Volt egy pali, aki majdnem állva aludt. Konkrétan. És így dülöngélt közben. Aztán kanyarod... Jó idő, ilyen. Már nem volt józan, szerintem. Aztán lehet a nap egy kicsit megütötte. Hát az biztos, hogy bőrkabátba bebaszva tűzőnapon jó lehet. Aztán kanyarodunk ki, hogy megyünk tovább, geci. Azt ott magába üvölt. Na mondom, jó van. Kedves egészség. Amúgy sajnálom az ilyeneket, csak nem tudom megérzni. Szerintem ott nem csak pia volt már, hanem... Hát nem nyert minden az, hogy... Az minden volt már. Nem nyert az, hogy szakasz legyen, de mindegy. Én szurkoltam. Nézd meg, geci! A hülyéket. Tetszek a lögdösődés, mondom. Hihetetlen. Mert muszáj egymás mellett mennünk. Most majdnem kibasztak a checkpointból. Szuper. Voltam, de hajtok az első helyezettre, maradjunk annyiba. Jövök én is, ne izguljál. Itt legalább már nem tudok oszlopnak menni talán. Vagy cölöpnek, vagy babakocsinak, vagy... Bárminek. Elhagyott műpénisznek, vagy bármi. Úgy ez komoly, hogy én oda hagytam egy A5 650-es autóval egy 700-as kapú. Hajrá, én szurkolok! Hajrá! Behoztam gyorsan, hát mondom mi az Isten. Úgy vettem 2 jó kanyart, jó itt át neki. Edd meg még driftel előttem, persze, még kúródjunk egymásnak 3-szor, persze. Ja, a lila gyerek, vagy még a piros? Mit tudom én, kék. Egy lila is itt baszakszik. Azaz, a lilás az nagyon szeret driftelni. Az is itt majomkodik, ja. Na, Tristant mindjárt lehagyjuk. Jó, egy kicsit, de nem kell lögdösni, bazd meg! Ez olyan hülyék, nem hiszem el. Hát igen. Hát de a jó Istennek kell lögdösni. Nekik ez a szórakozás.
Ez kicsit olyan buziság, mint mikor botozok, és egy nehéz tank nem enged oda a TD helyre, úgyhogy én TD-vel vagyok. Ez körülbelül annyira betűrt farok kategória. Mi a fasznak lögdösöm a csapattársamat? Na mindegy, hagyjuk. Hagyjad már, még a bot amúgy rendesen beijeszti a playert, amúgy. A gyerek megelőzte a botot, az a BMW is egy kicsit ráhúzott, egy kicsit gyerek meg majdnem kiment az egész pályára. Mi a fasz? Nagyon komolyak amúgy, nem tudom mi van velük ilyenkor. Kicsit elkezdett breakfastesedni a játék egyébként. Úgy érted? Hát, néha bazd meg úgy ráhúzzák a kormányt a playerekre, brutál. Ott van ilyen. De ott viszont nagyon durván. Tehát ott az AI az arra van kiképezve, hogy neked a véred kiszíja. Brutál. Na, most elvileg jók vagyunk, vagy jó kell, hogy legyen. Jaj! Nem, mert jók vagyunk, mert a gyerekkel itt vagyunk első helyeken. Nyomjuk neki izomból. Tartsátok meg jó szokásotokat. Úgy a gyerek ki is lekött az első helyére. Már nyomja is neki izomból. Nem baj, mert a fenyába úgy telibe vágom. Ilyesik mind a 6 keret. Hajrá, hajrá, jövök. Jövök, mint a veszedelem. Na, vagy nem tudod utolérni, mert a gyerek direkt olyan 4-be megy. Nehogy már telibe tud vágni amúgy. Hát, leginkább úgy gondoltam, hogy megtartom ezt a középszarmezőnyt, ahogy szoktam. Jó van. Gyerek kilögdösök az első helyről. Nem baj, ez megvan. 1000 ponttal vezetünk. Helyes, helyes. Srácok, tartunk egy 3 perc szünetet, jó? Aztán jövök is vissza. Oké. Mindjárt jövök! Meg volt 3 perc. Meg volt. Ne hazudj. Bőven. Megszakadt a kapcsolat. Mivel szakadt meg a kapcsolat? Állítsd már le magad, hülye vagy bazd meg. Hazudik a gép is. Na! Ugye? Mi van még hátra?
van még hátra 2 darab Event Lab, a PR-ek, meg a fotókihívás. Hát ez easy win. Mi legyen, Spongikám? Hát itt csináltad az eliminátort, én a PR-eket megcsináltam. Így. Jó, akkor legyen most mi a faszom ez, Event Labos cuccok. Event Lab, jó. Ja. A második az... Itt van mind a 2 ezen a pályán. Jó, oké. Na végre, ilyen is rég volt már, baszki. Nem kellett utazni. De jó. Az elég nézegettem, amúgy még szünetem voltak. Helyes. Na. Basszunk oda neki. De viszont már biztos feloldottad az eseménylistával az új autót, A sorozatjutalom? Aha. Gyanús, igen. Harmadik hét felétől, fele programtól már nagyjából felszokta oldani. Puha! 798-as izé? Mazda? Remélem. Egy drift autó. Mi baj lehet? Azt nézem, hogy a kerék az lehet, hogy erősen driftre van állítva. Utómű. Én hoztam egy drift kocsit. Pálya nem nagynak tűnik, hát csak be lehet driftelni. Kipróbálom én is. Csak nem bukjuk el, emiatt. Hát nem. Nem hiszem. Főleg, ha nem lesz rajta egy bot se. Van olyan Event Lab. Előfordul. Ritka esetek egyike, de na, remélem. Márhogy? Hát, hogy nem dob be botokat. Én még ilyennel nem találkoztam. Volt, már nagyon olyan pedig. Amikor még bejöttek az Event Labok, nagyon sokáig nem voltak botok a pályán, hanem te versenyeztél mindig egyet. Ja, azt tudom, az oké. Vannak. Én azt hiányolom is. Az jó volt. Ja. Néha nyugisan el lehetett. Igen, csak így mentél egy kört, az jó van. Néha. Igen, jó, ez enyhén driftre van állítva. Legalábbis a felfüggesztések. Ígetsz! Mi a fasz? Már elnézést. Az a baj, hogy én meg neki mentem. Ja. Úgyhogy annyira nem jött jól. Itt nagyon fasz a driftelni. Hallod? Lehagyom őket úgy, hogy keresztben driftelek. Nem merik nyomni, de... Kurva jó. Tényleg nem. Mindjárt jövök én is. Itt vagyok már. Csak nem szabad olyan erősen nyomni ennek az autónak, mert iszonyat erőre van állítva. És geci kiviszi a seggét. Ezzel lóerőtői gázot egy tolja. Na nézzük. Gyertek, köcsögök. 180 keresztbe driftel. Fal! Geci. Jó? Jó lesz most már. De ne előzd le! Éppen driftelek. Csúnya vagy, elbaszod. Ezek a kavicsok itt középen, ezek annyira nem szimpatikusak. Ja, nem valami. Ja. És elkaptam egyet, úgy megdobta. Amúgy kreatív a pálya, aláírom. Ez jól néz ki, kicsit ilyen keleties. Úgy, de nem, ja, jó, azt hiszem már a boss jött nekem. Nem. Évlegybesődik. Hopp. Nem bántalak, legalábbis megpróbálok nem bántani. Geci! De utálom, bazd meg, amikor minden pixelen meg lehet akadni, bazd meg. Minden pixelen, érted? Láttam. Hallod, éppen csak elkaptam Nózival azt a rohadt falat. Éppen csak. Ezért félek mindig az Event Labos pályáktól amúgy. Fú. Sokszor kiráz tőlük a hideg egyébként. Hú, derűhellem. Rendes, ezért lehet driftelgetni amúgy, nagyon komoly. Én rohadjon meg. Ugye, hogy mennyire szar? És amúgy az a durva, hogy le van simítva, nem látszik semmi. Igen. Pedig az...
Nem baj, hogy pontban meg vagyunk, úgyhogy nincs baj. Megoldjuk, persze. Megvan sima. Ráadásul te meg az utolsó pillanatban. Ja. Azóta szerencsé, hogy amúgy lehagytam a többit egy kicsit nagyon. Jó van, easy. Mondjuk 150 ponttal az mondjuk merész, de legalább megvan. Hát megvan. Jöttem volna mögötted, ha nem megyek falnak. Jó van, ugráljál, hülye picsen oda. Pont házon néztem, mondom, hogy beválok már. Borzalmas. Pedig ez egy jó driftautó volt. Egyébként igen, tehát lehetett neki kenni, meg tényleg kreatívan is nézett ki a pálya, de ezek az élek, amiknek ilyen ronda módon neki lehet menni, ez nagyon aljas. De még amúgy én olyan textúrát nem is láttam, amit le lehet rakni, úgyhogy érdekes. Hát, nem igen. Azért lehetett neki menni. Szoktam pályát építgetni, de azért még mostanában ilyen elemeket nem nagyon láttam. Kéne csinálni valami nagyon szopatósat. Esküszöm. Már játszottam ilyennel, amikor ilyen teli volt gyorsítókkal és alig tudtál menni csak egy sávon. Emlékszel? Vágok. Az nagyon aljas volt. Mondjuk én szoktam azzal szórakozni, hogy van olyan, így nézem meg a kocsiknak a végsebességét. Van egy pályán, ami csak ilyen gyorsítóval van teli. Mondjuk az nagyon menő. Hát most nem hagyom ki a Subarut. Én meg hoztam az Audit, akkor most felcseréljük. Most cserélünk, ja. Az a másik S1, nem? Ja, hát a gyári, Audi. Ja. Egy kicsit ralliska. Eski full gyári. Hát igen. Ez igen. Mi ez a havas föld alatt? Ja, jó, most már látom. Hogy ropog az Audi, de komoly. Még egyszer, bocsánat. Nagyon ropog az Audi, volt egy kis csend, azt pont hallatott, hogy mindig róla. Ja, igen? Alapjáraton ropog. Nagyon jó hangjuk van amúgy. Ez a havas pálya tetszik eddig. Jól néz ki. Kár, hogy aszfalton megyünk a rally autókkal. Hát amúgy igen. Itt jöhetett volna valami kis terepezés. És amúgy az volt szar, hogy fel vagy készülve a rallira, és kapsz egy ilyen pályát, ami teljesen aszfalt, és igen. Rájössz, hogy bazzak, akkor jobban jártam volna. Mással is, de mindig. Ráadásul egész snasz. Na mindegy. Mármint egy ilyen, nem tudom. Mondjuk még nem jártunk végig rajta. Jó, vigyázz, nagy ugratok. Mondtam, bukkan kettő. De bazd meg, ne az ugratót mondjad, hogy nagy, hanem hogy utána kanyarba megyek bele, bazd meg. Hát azért mondtam az ugratónál, vigyázz. Ja! Úgy értettem csak, hogy nagy ugrató. Mondom, jó van. Most ezzel mit csinálja? Égetsz! Aha, láttam. Jó volt. Megbotlottam egy kicsit. Ez zseni. Majdnem leestem. Le lehet esni? Hát biztos ki lehet vinni ezt a koalát. Mondjuk lehet, ja. Mexikóban van olyan koalát, ami azt igen. Hát de csak ezért megfog valami, nem tudom. A hídon le lehet, azt tudom. Geci, ezt elmértem. Semmi baj. Semmi baj. Ment a helycsere. Nagyon jó lenne beállítani azt, hogy legyen félautomata a váltón. De ilyenkor olyan kurva lassan vált vissza egyesbe. Hát igen. Én azért szoktam kontrolleren egyből, ahogy falnak, és közök durrantom vissza, de úgy nyomom a B betűt, hogy váltsom vissza, mint róla, de... Mint a életed múlna rajta. Ja, hát muszáj, mert... Jön a csúnya ugrató. Van itt is egy pixel, ami megfog, jó van. Textúra? Kis pöcök? Aha. Kis punci pöcke neki. Drifteltem, aztán semmi megfogott útközöttén. Igen, egyébként azt nézem, hogy ezek a platformok, amiket így leraknak, amiken így úgymond bukkansz, az mind-mind olyan textúra, ami simán fenn lehet akadni.
de jó kiadta, de jó. Az szép, látom a nyomot. Nagyon megkented neki. Muszáj, ha már van benne 200 lóerő, akkor tapostuk neki. Ja, ennyi volt, azt hittem ebből is van 3. Ja. Nem, ez most csak 2 volt, mert viszonylag hosszú. Azt néztem én is, hogy milyen volna a kanyarba. Készültem volna ráfele. Tudál a szar a kanyarba, mi? Ja. Ennyi volt a 2 event lap. Hát az... Ja. Kurva gyerek volt. Még van hátra nekem a PR. Meg a fotó. Szerintem megcsinálom gyorsan a fotókihívást. Fotó könnyű, ja. Mitsubishi GTO kell neked. Már nézem is. Évjárat? Mindegy? Nem mindegy, gondolom. Mindegy, lekátó lesz, de a GTO a utolsó szövegén. Pont itt vagyok, nem messze. Ettől a cucctól. Gondolom ide kell jönni a izéhez, ehhez a teleszkóphoz, vagy mi a bánatos lófasz. Adóvevő. Amúgy. Ott fogják be a Jupisi. Milyen márka ez a GTO, baszki? Mitsubishi GTO. Mitsubishi, bocs. Jó, oké. A legvégén van a Mitsubishi-knél amúgy. Hátulról. GTO 1979-es. Azaz. Oké. Ennyi. Amúgy elég, ha csak közelbe vagy ahhoz a toronyhoz. Elvileg így jó is lehet. Nem kell benne lenni a fotón, de elég, ha ott vagy a területén amúgy. Mondom, gyors kipróbálom már, hogy meg beadja így, ja, azt beadta meg is van, ja. Múltkor többek kellett vele basszakodni ugyanígy a teleszkópnál. Hoppá, véletlen belementem egy árkádba, mindegy, ez most minket nem érdekel. Trafipax. Na, és akkor jöhetnek a... Várjál, rossz helyen vagyok. Jöhet a 2 kis PR. Ja, nem van a városba. A heti az megvan. Megcsinálom neked a Ferrari Berlinettával könnyű megcsinálni. Mindjárt megnézem. Mert neked úgyis be van kapcsolva minden, én meg úgy kipörgésgálom minden szar nélkül. Épp, hogy meg tudtam csinálni, neked biztos könnyebb lesz. Jaj, ez a sebességzóna, úristen. Aha, azt mondom, azért mondom, hogy ez a Ferrari jó is kanyarodott, jól is ment, az simán megcsináltam. Meg az 80-as évek, azért mondom azt. Na, várjál. Ja, kategóriára van beosztva. Az a kategória? 80-as. Aha, 80-as évek. A Ferrari. És 800-as. Ja. A 136,8 km/h, jó? Nézzük. Annyi, hogy visszafele menjen, ne a kanyargós részről indulja, milyen kétes kanyarral kezdődik, hanem a hosszú részéről. Akkor jó helyre. Akkor jó helyre jöttem. Ja. Várjál, minek keresek kategóriát? Hát itt van az évszám, hogy... Az meg... Mindegy. Van itt F40, az is jó lehet. Irányításban nem annyira jó. Hát az a baj, annak meg kell várni, míg a turbó betölt. Annak csak annyi a hátrány. Berlinetta, ez a... Ja, amivel az előbb csinálta, lehet kíván. Ja, várjál, ez valami régebbi. Aha, ez az. De ez 94-es. Az nem jó. Nem, a 8... Amivel a... Mit tudom én már. Visszába akkor. Mindjárt mondom még itt. Berlinettát használtam, amit használni kellett a heti kihívásnál. Hát egy 80-as, na mindegy, megpróbálom az F41 gyors. F355 Berlinetta. Vagy nem, az nem. Mindegy, most már megpróbálom egy F40-nel, aztán meglátjuk. Mennyire szar vagy se. Nem tudom, mit használtam akkor. Nem az rémlik, hogy azt használtam, bocsam úgy. Sorry. Ja, nem baj.
Azért mondom, mert a Berlinette az 90-es évek, azt de nem fogja. De használtam a 288 GTO-t. A két szám az 355 meg 288. Na. Lehet, hogy mégis rossz irányból jöttem. Na mindegy. De jó irányból mész. Mert itt szerzel nagy sebességet és a két kanyarból mire lefékezel, addigra megadja. Nem jó, nem jó még. Mennyi kellett volna? Fuck. Jaj, most az árkádot írja ki, ez a szar. Megnézem még egyszer mennyi. Abba ki kell lépni. Ez kell nekem. 140 közel. 137-et el kell érni. Nézzük. Megadja akkor is, ha benne vagyok amúgy elvileg, csak... Meg kéne adnia, csak de zavaró. csak kilépni belőle. Na várjál, hogy kell abból kilépni? Kilépés az eseményből? Annyi, igen. Ja? Ennyire könnyű. Esemény véget ért, 0 forduló. Ja, oké, jó. Na megpróbál minden. Azért hátha. Hát én érdekesebb volt, nekem nem lett meg még harmadjára se le innen, mert itt olyan kanyart kap. Igen, egyből ez szemét. Ahogy egyből lelassít, és mire felgyorsul az autó 150-ig is, addig a játék nem számol fel addig neked. Igen. Én azért indultam innen, és kell vele csalfázni. Van a főút, ami bevezet a városra, én innen hátulra indultam. Nem kellett volna túl sok egyébként. Az előzőnél, ha nem megyek falnak, akkor jó lehetett volna amúgy. Na nézzük. Csináljuk végre rendesen. Ferrari-kkal nekem olyan könnyű volt, nem tudom. Most is megyek 160-nal, és mire bejutok ebbe a két fékezős részbe. Nem jó, nem jó! Basszad meg a kurvasz! Nem jó. 4 km/h hiányzott. Jó, akkor megnézzünk. Megnézzünk valami más alternatívát. Keresek neked 80-as autó. Mondtad tippet, ha van valami, de megnézem én is addig közben. Ha vannak Volvo, azt elég durán fel lehet tekerni, mert azok T100-asok, hogy mennyit szoktak lenni. Vannak a GT Golfok is. De az a baj Fordoknál, mert mit tudom én, olyan van, amihez épp, hogy hozzányúlsz, azt már átugrik. Igen. Nem lehet irányítani úgy, ahogy dolog. Bazd meg! Hoppá! Az elcigim megnyomott egy gombot, hoppá! Mi a határ? 800? Hát 1980 és 800. Azaz, aha. Ha vannak Renault is amúgy, az 5 Turbo, az is ott van, az 5-ös Turbo, az 180-as. Ó, bazd meg, ez 2005. Ha vannak még a Porsche-ik amúgy, azok is biztos jó. Na jó, várjál, lehet, hogy jó lesz ez az F40, csak neki jó, kéne futni jobban. Nem adjuk fel olyan könnyen. Legközelebb ezzel kezdem, bazd meg. Jó fele megyek? Egyáltalán, ja. Ja, igen, a múltkor is innen mentem fel amúgy. Azért mondom, hogy innen, onnan kell indulni. Jobban kell egy kicsit neki futnom. Azért mondtam, hogy onnan indulja, onnan majdnem bevezet a városba. Igen. A főút, onnan kell indulni. Az a titka. Azért mondtam én, hogy onnan indulja, onnan én vagyok, csak már megfordultál, azt mentel is. Nem kellett volna a drift. Gyere! Bassz meg! Picsába. Mennyi kellett volna még? Vagy megvan? Megvan! Megvan! Na, azt hittem már kibaszta a szemed 1 km/h. Hát ez lett volna 2 kb. Amúgy, ami múlott. Bazd meg. Na, nézzük még a izét, akkor... Amúgy annyit mondok neked, hogy add át ide.
Még egyszer? Egy pillanatra konvojvezetőt add át. Kijelölöm neked az utat, és akkor minél gyorsabban tudod teljesíteni a pionírt. Csak az utat kell követned, akkor a nyomvonalakat, a féktávot. Konvoj kezelése, ugye? Akkor meg tudod időre csinálni. Hogy tudom ezt megcsinálni? Rányomsz a nevemre, és akkor előléptetés vezetővé. Klubhiba. Anyád. Jó, igen. Előléptetés konvojvezetővé megvan. És akkor most kijelölöm neked, ahol majd lesz a cél. Itt lesz a cél, és akkor most már indulhatsz az izétől, ami ki van jelölt a pionír. Ja, már én nem megyek? Ami van rendes ideje. Hát nem onnan, amit jelöltem, hanem ami a pionír, vagy mi az Isten van, ahol kezdődik. És akkor a rendes útvonalat fogja mutatni, hogy hol a legrövidebb a játék szerint, tudod? Ezeket így érdemes csinálni, térkép szerint. Nézem. Nem tudom miért. Oda spawnolja, ahol van a pionírnak ez a kezdeti pontja. Aha. Megyek. Akkor ott már belemész, már fogja mutatni a játék neked, hogy merre kell menned, hogy a legrövidebb úton menjél. Aha. Nekifutok azért egy kicsit. Épp csak. Na nézzük, mondjuk ehhez lehet, hogy nem az F40 lenne a legjobb. De én azot csináltam. Geci! Ugyanaz. Abba a percben felborulok. Lehet, hogy annyiban újra kéne csinálni, hogy ne boruljak. Nekem nagyon le van ültetve, alacsonyan van. Óvatosan menj fel rá, ugye eléred akkor is. Rövidebb úton mész, mint amit mint te mennél. Ez már így nem jó, sajnos. Hol van? Ide spawnolunk. Az a baj, felborultam és az elvette csomó időt. Nem tudom. Hát annyi, hogy akkor lassan menj fel rajta, nem tudom. Vagy lökjélek meg, majd akkor felmegy. Már megyek. Nem, most jó lesz, most jó lesz! Most jó, most patika. Csak rossz irányba mentem, mindegy, jó így, csak jó, menjünk. Jó irányba mész, itt jó, hogy mehet itt balra. Aztán majd a kereszteződésnél felfele balra. Jaja, megyek. Meg lesz. Meg is vagy. Remélem meg lesz. Így ez a legrövidebb. De megám. Meg, jó, megvan. Nem sokon burrod. Egy másfél másodperc. Azt a mindenségit néki. Na, srácok, még megnézzük a pörgetéseket. Aztán ennyi lesz. Ennyi lesz most mára. Látom mindent. Ja, hát... Nekem legalábbis nincs több feladat. Hát igen, nekem még ott a... Hát ezt meg a rá. Ja. Hát már várom, hogy megszerezzem. Jó lesz. Hát amúgy az a baj, nem tudom, hogy neked hogy működik, mert volt már olyan, hogy havernak küldtem már egy Xbox-os fiókra kódot, hogy tudod vettem egy játékot, azt mondta, hogy ez csak nem tudja beaktiválni, csak Xbox-ra, úgyhogy nem akarok neked megvenni potyára, hogy... Ne, Isten őriz. Mert nekem Xboxon le van árazva mindig, mert már mit tudom én hány éve tag vagyok, vagy mit tudom én. Ja, aha. Ilyen fillérekkel meg tudnám venni, csak nem tudom, hogy hogy működik. Hát nem tudom, ebben nem vagyok kompetens, az a baj, nem nagyon használtam még az Xbox-os témát. Ajándékoztam már, de csak olyannak, akinek tudom, hogy Xbox van. Így PC-snek még ajándékoztam már, csak nem tudom, hogy ennek hogy lesz, mint lesz a jutra. Majd szólok, ha lesz Xbox. Nem, viccelek. Szólok, de nem ezért. Hát, ja. Nem, szívesen megvennék neked. Ja, aranyos vagy. Majd meg lesz, megoldjuk. Amúgy nem tudom, láttátok a pólómat? Nagyon megembelesedtem. Úristen. Pont megnyitom a streamet, az pont akkor hív fel. Na, srácok. Szerintem ennyi lesz most mára. Jó mozgalmas nap után. Spongi, tőled elköszönök.
Nagyon köszöntöm a játékot, sziasztok! Én is nagyon-nagyon szépen köszöntöm a játékot, és szép napot neked, meg minden. Meg lett. Srácok, én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Holnap jövünk egy nem rendhagyó valamivel. Valószínűleg most nem legózni fogunk, hogy ne jöjjön ki a torkotokon annyira. Úgyhogy holnap találkozunk. Addig is nagyon szép napot, és mindent kívánok nektek. Sziasztok!